oda neki! Elengedett kézzel ül a Billy. Nagy tapsot neki! Ülésen állva próbálkozik ezen a elhajol, hogy benne leviszi a fejet. Jó ez a zene, van benne ének is? Nincs. Lesz? Azt mondja lesz, kitartás. De közben még mindig lehet tapsolni a Junior Street Fighter teamnek beérváló. Érkezik Tamás. Itt van kötél. Na most egy kicsit mindenki menjen szerintem hátrébb, mert tiszta mű, aki nem normális, és bevadulnak ezek az állatmotorosok. Gyerünk nagy tapsol, lehet bíztatni a fiúkat! Elkezdeni! Az nem a benzin, az csak a víz, ne aggódjál! Nagy tapsal lehet bíztatni őket! Hát ilyen